Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit 90 napos elvonulásunk megnyitó darom beszédén, illetve Szungszán Zen mester megemlékező szertartásán. Rövid bevezetők után indulhat a kérdés és a válasz. Én ezt egy olyan beszédnek szántam, ahol a múlt, a jelen és a jövő egyaránt keveredik, illetve a darma és a karma most boldogan, harmonikusan egy térben tud létezni. 1990-ben, amikor elkezdtem a zen gyakorlatot, fogalmam sem volt, hogy 32 év múlva itt leszünk, így leszünk és ennyien leszünk. Erre épp elmélyű ember még csak jövőképet se állít föl, csak teszi a dolgát. Szungszán Zen mesterrel 91 áprilisában találkoztam Budapesten, több más tanítványának a kísérletében, és nem volt kérdés, hogy ki lesz a tanítom. És én kívánom azt, hogy mindegyikőtöknek legyen egy olyan belépője a darmába, amely ugyan lehet traumatikus, de a darma megmutatja az erejét, azt a fajta tisztaságot és egyszerűséget, amivel a legdurvább karmát is orvosolni lehet. Ahogy haladt az élet, semmi másra nem tudtam gondolni, csak arra, hogy ez fontos. Tehát ha egyszer a tudatod épségét megmenti, akkor a tan bizonyít, illetve te használod helyesen. Utána 7 év külföld következett 93 és 2000 között, és az ő felavatása nyomán született meg az a tanítói státusz, amely még mindig úgy érződik, mint egy olyan feladat, amit nem lehet teljesen elvégezni. Nem lehet sohasem befejezni. És ez a befejezetlenség érzés, ez szükségszerű, hiszen látod, hogy nagyon rövid az élet, és nagyon sok a munka. Hogy ez alatt, a rövid élet alatt mennyi munkát lehet belül és kívül elvégezni, ez csak részben a te döntésed, főleg a belső munka tekintetében. De hogy kívül hány embernek segítesz, hány tanítványod lesz, az már nagyon esetleges, és nem csak személyes karma függő, hanem páros, családi és csoportos vagy társadalmi karma függvénye is. Olyan időket élünk, hogy a kontinuitás, azaz a darma helyes átadása minőségi szinten lényegesebb és fontosabb számomra, mint valaha. Azon dolgozom, hogy ez a tanítás országunkat és tágabb környezetünket áthathassa. Tehát egy olyan minőséget adjunk így az embereknek, amelyért érdemes élni, amely így az életnek értelmet ad. És ez nem a darma formája, nem pusztán a formális gyakorlat, hanem az a minőség, az a tisztánlátás, amely a gyakorlat következménye. Az igazi kérdés tehát nem csak az, hogy el tudsz-e ide jönni, örülök, hogy ennyien összegyűltünk. Az igazi kérdés az, hogy mennyire tudod az eszenciáját ennek a darmának kivinni és a mindennapi életben hasznosítani, megforgatni, tisztán tartani, illetve mivel ez nem sikerül, visszajönni ide és letisztítani újra. Ez az a körforgás, amelyben mindannyian részt veszünk, függetlenül attól, hogy mennyi időt töltünk itt a templomban, illetve odakint. Kiderül, hogy a minőségtelen élet az érdemtelen, és az emberhez méltatlan. Tehát ha azt látod, hogy az életed méltatlan hozzád, hogyha nem érdemes számodra ezt az életet így élned, akkor hol veszítettél el minőséget? Hol veszítetted el a látásodat? Hol veszítettél el valami vagy valaki nagyon fontosat? Magyarul, hogy tértél le az útról? 22 éve tanítok, még legalább ennyire lesz szükség, úgyhogy tessék neki gyűrközni, hosszú távra tervezünk. És ez nem azért van, mert a hosszú táv az egyetlen megoldás. Ez azért van, mert az emberiség úgy tűnik, hogy több évezrede generációkra berendezkedett erre a planétára. Tehát mindig lesznek újra ide születők, mindig lesz egy újabb szenvedésteli generáció, tehát mindig újra és újra szükség lesz a darmára. Ezért ő 78 generáción keresztül kapta, illetve 77 generáción keresztül kapta a nagymester, mire őt elérte. Ő volt a 78-adik, mi vagyunk a 79-adik. Az igazi kérdés, hogy lesz-e 80-adik.
át tudjuk-e adni úgy, hogy egy következő generáció is elfogadható, élhető, méltó minőségben megkapja ezt a darmát, hogy tovább vigye, és az áldásait továbbadja a következő nemzedéknek. Ezen dolgozunk mindannyian, és örülök, hogy ebben mindannyian részt veszünk. Köszönöm. Amikor a befejezetlenséget hallom, akkor én már az elkezdhetetlenség is eszembe jut azonnal, amikor az átadás minőségének a fontosságát hallom, akkor az átadás lehetetlenségét is azonnal átérzem, és mégis törekedni kell, és mégis van valami, ami általában vissza tud jelezni. És mindig kapunk valamiféle olyan jelet életünkben, ami a darmát egy picit legalább eszünkbe juttatja. Hát mi másról beszélhetnék én most, mint annak a nagyon friss élménynek a tanításairól, hogy mennyire tűpontosan jelez vissza például egy kisgyerek, hogy én őt el akarom altatni, és neki feszülök az ő energiájának, vagy együtt vagyok vele, és irányítom úgy, hogy nekem megmarad a középpontom. És úgy, hogy nem ragad el, nem ragad át rám az az ő még kezdeti ilyen vibráló szenvedése, mert akkor tudom őt megnyugtatni, hogyha én egyben maradok. És ez tűpontosan visszajelez, mert egyébként a gyakorlat közben bármit hazudhat az ember magának, hogy én most már pedig én akkor most meditálok. És erre az ellenérzést, ellenjelzést szintén nagyon könnyű lehazudni, de egy kisgyerekkel azt vettem észre, hogy ez erre nagyon jól oda lehet figyelni, mert így pillanat töredéke alatt jelzi azt, amikor azt gondolom, hogy jaj, de jól csinálom. Ugyanúgy, mikor ülünk, és azt mondja, hogy jaj, de jól meditálok. Tudjuk, hogy már nem. Abban a pillanatban, hogy jaj, de jól elaludt. Tehát, és hasonló, tehát persze, hogy különlegesnek érzem ettől magam, de nem különleges ez a dolog. És ez a különlegesség, ez annyira fontos mostanában az embereknek, hogy legyenek különlegesek, de ne legyünk különlegesek. Tehát ez nem különleges, és ne legyünk külön. Mert hogyha külön vagyunk, ha különlegesek vagyunk, akkor le kell válnunk, akkor individuummá, egyre több énsége, egyre több ilyen osztottságá válunk, és a végén már nincs kivel beszélnünk. Ezért inkább az együttérzés felé érdemes ezt a dolgot nyitni, de úgy, hogy közben legyünk tudatában annak, hogy itt van egy center. Az együttérzés az nem a mindenkit simogató és mindenkit ajnározó dolog, hanem van itt egy center. És akárcsak egy kisgyerek a gyakorlattal is úgy lehet bánni, hogy a minták azok eszközzé váljanak, és ne akadályokká. És ezeket a mintákat itt lehet jól átlátni és letisztítani, és erre a kjolcse igencsak alkalmas időpont. Tehát mindenkinek, aki itt marad, és mindenkinek, aki ide visszatér még, jó gyakorlást kívánok az elkövetkezendő 90 napban, és utána is több életen keresztül akár. Ne legyünk különlegesek, ne legyünk individuumok, hanem az együttérzés felé mozduljunk el. Azért valamit kicsit mondok mást is, de meghatott, amit a Barna mondott, de ez a nézés. Igazából most azon gondolkoztam, akkor hallottam a kiváló beszédeket, hogy egy kérdést intéznék hozzátok. És nem kell most ezt megválaszolni, ezen kicsit elmélkedjetek, hogy a beszéd alatt is, vagy inkább utána, hogy mi hozott ide titeket. Ugyanis nagy öröm látni azt, hogy ennyien itt vagytok tényleg kakasülő, meg kint is, mindenhol lassan már ki kell kivetítővel raknunk a hidegbe a dharma beszédet, és ez nagyon jó, és ez érződik nem csak itt, máshol is az összes templomi szangában
vidéken, Budapesten, hogy nagy az érdeklődés, és akartok gyakorolni, és ez szuper. De érdemes megvizsgálni azt, hogy miért akarsz gyakorolni. Miért jöttél ide? Azért, hogy hallgass egy szép dharma beszédet? Vagy azért, hogy lásd élőbe a szunimot? Vagy hallgass valamilyen megható dolgot, hogy így kell csinálni, meg úgy kell csinálni? Vagy szeretnél esetleg aztán, aki jól csinál, eltölteni egy pár napot, vagy a 3 hónapot esetleg? És azt miért? De ugyanúgy mondhatnám azt, hogy ha gyereket akarsz vállalni, miért akarsz gyereket vállalni? Miért akarsz párkapcsolatban élni? És még folytathatnánk. Alapvetően, ha megnézzük, akkor nagyon kevésszer vagyunk úgy igazán tudatosak. Nagyon kevésszer látjuk be az igazán mély motivációinkat, és aztán azt meg pláne nem szoktuk megtenni, hogyha megláttuk, és esetleg fájdalmas az, hogy mi a motivációnk, akkor azt merjük megváltoztatni. Például én annó, amikor eljöttem az első zen gyakorlatra, akkor nem tudtam megfogalmazni, hogy pontosan mit akarok, de az biztos, hogy volt egy halálos beteg édesapám, volt egy olyan kapcsolat, amiben benne voltam, de én már tudtam belül mélyen, hogy nem szeretnék benne maradni, de mégis szerettem volna, hogy hát esetleg majd a gyakorlat megmondja, hogy majd ez menni fog, és nem kell szenvedésteli dolgokat csinálnom, és tele voltam ilyen motivációkkal, hogy majd akkor a zen által én elérek egy ilyen szakállas, konfuciánus bölcs. De hogy majd ez a teljes meghaladás lesz, és ezekben csalódnom kellett. És nagyon jó, hogy csalódnom kellett, csak ez fájdalmas. Tehát az út az teli van nehézségekkel, és nagyon sok illúzióvesztés van a zen gyakorlat által. Akár hogyha eljössz 3 napra ide, eljössz 3 hónapra, biztos, hogy nem az lesz, amit akarsz, vagy amit elgondolsz, de hozzáteszem, hál' Istennek. Mert beleengedni magad ebbe, hogy gyakorolsz, és csak nem tudod. Ugyanis, ahogy az Avatamszaka Szutra tanítása mondja, mindent a tudat teremt. Tehát, hogyha megmered tartani ezt a nem tudhatót, és kitartóan tapasztalod ezt, akkor ez a belső motiváció át tud alakulni, meg nagyon sok minden belül. Csak ez egy lassú folyamat. Egy rövid történettel zárnám a bevezetőt, így a dharma beszédhez széljegyzetként, hogy Gustav Mahler írt egy nagyon jó kis dalt, ezt majd hallgassátok meg. Aki majd a kölcsét végüli, az majd 3 hónap múlva hallgassa meg. Az a címe, hogy Páduai Szent Antal a halaknak prédikál. Ez egy, múltkor hallottam, ez egy kedvenc dalom lett. Úgy kezdődik, hogy Páduai Szent Antalnak üres a templom, nem csinek prédikálni, úgyhogy kimegy a folyópartra és a halaknak kezd el prédikálni, és mivel nagyszerű ékes szóló tanítóról van szó, a halak összegyűlnek, jönnek a harcsák, jönnek a keszegek, jönnek az angolnák, kis és nagy hal, jönnek olyan halak is, amit csak a gazdagok esznek, meg ők később jönnek egy kicsit, de azért oda jönnek, és mind áhítottan hallgatja Páduai Szent Antal beszédét, és azt mondja, mint hogy ez nagyon tetszik, ez nagyon-nagyon jó. Aztán véget ér a beszéd, és a halak visszatérnek az úszáshoz, a harcsa marad, a csuka marad, az angolna marad, a kishal kismarad, kishal marad, a nagyhal marad, tehát mindenkinek nagyon tetszett a beszéd, de semmi nem változott. Hál' Istennek, mi emberek nem olyanok vagyunk, mint a halak. Mi tudunk jobbá is válni, rosszabbá is válni, de főleg akkor, hogyha nem csak hallgatod a szavakat, hanem aztán ez cselekvésre is motivál, belső munkára motivál, és aztán megemészted mindazt, amit hallasz. Ha csak meghallgatod, akkor utána ugyanúgy visszatérsz csukának, pontnak, keszegnek, mint ahogy azelőtt is volt. Úgyhogy én azt kívánom mindenkinek, hogy hallgassátok azt meg, ami tetszik, tartsátok meg, amit nem, azt engedjétek el, de legfőképpen gyertek gyakorolni, és csináljuk együtt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen mindkét dharmamester bevezetőjét, és most tisztelettel várjuk a kérdéseket a hallgatóság soraiban. Én a fogadalomtétellel kapcsolatban szeretnék kérdezni, a nem ártással kapcsolatban.
én már gyerekkoromtól kezdve mindig visszarakom a kis csigákat, gilisztákat, amik kimásznak az útra, mert nem akarom, hogy rájuk lépjenek. És azzal kapcsolatban szeretnék kérdezni, hogy mi van azokkal a bogarakkal, amik ártanak nekünk, mint a poloskák, a csótányok, a ilyesmik, és hogy mit csináljak, hogyha meglátok egyet, és... Jó. Mi a poloskák buddha természete? Csak vannak. Nem tudom. Ugye? Ők se tudják. Mi sem tudjuk. De a poloskáknak kint van a helye. Bent nem maradhatnak, mert a buddha természetüket ugyan nem tudjuk, de a szagukat azt ismerjük. Ó, nem az... Tehát nagyon fontos a funkció, azaz a működés meglátása, hogy pontosan adott létalkotók, például létezők, rovarok, halak, emberek, hogyan működnek, mit csinálunk. És ez meghatározza a helyüket az életünkben. Mi van azzal a poloskával, ami csíp is? A ágyi poloskára gondolom. Az a poloska még nem tett fogadalmat. A fogadalmat tett poloskák nem csípnek. De akkor együtt kéne velük élnünk. Ha mutatsz egy fogadalmat tett poloskát, akkor megmondom, hogy együtt élek-e vele, vagy sem. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Egyéb kérdés? Akkor Szuszáng Zen mestertől egy kedvenc idézetet hallhatnánk tőletek. Only go straight, don't know. Don't make anything. Ne hozz létre semmit. Zero projekció. Egyéb kérdés? Ehhez még csak annyit, hogy a nagymester az egymondatosaival tanított kb. 40 éven át, és az emberek azt hiszik, hogy ez úgy szabadon ismételhető. Ezzel óvatosan. Tehát Szungszán Zenmester nagyon tudta, hogy kinek, mit, mikor, miért, de gondolkodás nélkül. Nagyon sok történet van erről, de egyet szeretnék csak így feleleveníteni. Amerikában a keleti parton két nagy zenközpont van, Providence és Cambridge, a New York-i az sokkal kisebb, és Cambridge-ben két nagy ilyen angol szász épület már a zenközpont tulajdonképpen, rengeteg szobával, és már a nagymester életében is ilyen 80 fős darab beszédek, ami Amerikában rengeteg, főleg a 70-es évek végén, 80-es elején. És volt egy olyan hölgy, a Geraldine, aki később szerzetesnő lett, és elmondta azt, hogy ő világiként úgy nagyon meg volt borulva, de minden irányból. Kémia, fizika, minden tárgyból az életben bukott. És volt egy státusz a zenközpontban, ez volt a házmesteri. A házmesteri az egyik legnehezebb. Tehát a materiális részét rendezni a zenközpontnak, vagy a templomnak, ezt tudjuk, hogy milyen nehéz, de a kitartó lelkek csinálják, és jól csinálják. Geraldine úgy döntött, hogy hát ő ezt szeretné megpályázni, de nagyon sok kétsége volt, hogy most beköltözzön, maradjon, a lakásában bokáig lehetett járni a szemétben, lapáttal kellett bejönni az ajtón, tehát ilyen nagyon nagy rendetlenség volt, belül is, kívül is. És ott áll, ahogy Szungszán Zenmester éppen jön befelé, az egyébként keskeny folyosó, hogyha láttatok ilyen angol szász előszobákat így befelé a szobába, ahol egy lépcső is van föl, de keskeny. És így fürtökben az emberek a két oldali folyosó részen. Geraldine ott áll, és be, hogy úristen, mit csináljak, költözzek, ne költözzek, maradjak a rendetlenségben, költözöm egy bizonytalan rendbe. Szungszán Zenmester elmegy mellette, és világos, hogy ilyenkor te nem szólhatsz semmit. Tehát ott belül volt, és kívülről várta a megoldást, és csak ennyit hallott, költöz be. És az öreg már ment is tovább. Ennyi volt. Ezt azért mondom, mert ez eléggé specifikus tudattól tudatig való kapcsolat, de az egymondatosai is innen jöttek.
Tehát ő csak akkor mondott, és úgy mondott ilyet, amikor neked pont az kellett, vagy a hallgatóságnak kollektíve pont az kellett, és nem csak így dobálózott ezekkel a mondatokkal. Ezért úgy óvaintenék mindenkit, aki nagyon jó tanuló, hogy ezeket nem memóriából tessék ismételgetni. És egyáltalán az nagymester szavait nagyon, nagyon ne ismételgessük. A tanítását azt tanuljuk meg, fogadjuk meg, kövessük az utat, de nem őt követjük, hanem azt, amit ő követett. Tehát a személye mögé nem tudsz elbújni, a mondataival nem tudsz kereskedni, semmit nem tudsz használni abból, amit ő formaszinten felhasznált, hiába borulunk, éneklünk és ülünk mi is. De az, amit ő lerakott az asztalra, az generációkra elég akkor, ha te az autonómiádat és az együttműködésedet egyaránt elnyered benne. Ez nagyon fontos, hogy autonómia és együttműködés, saját gyakorlat és közös cselekvés egyszerre. És ekkor ezek a mondatok elnyerik az értelmüket. És válasz végén, a 30 éves tanítási évfordulóján valaki megkérdezte, hogy nagymester, 30 éve tanítja azt, hogy nem tudom. Mindig ugyanazt. Miért? Azt mondta, 30 éve tanítom, de még mindig nem értitek. Egyéb kérdés? Mesélted már korábban, hogy Sung Sanzen mindig pillanatról pillanatra le tudta tükrözni a másikat. Ez mit jelent a gyakorlatban is? Ádám, ez mit jelent a gyakorlatban? Nem tudom, kérdezz meg Sung Sanzen mester. Barna? Mit jelent ez? Mit jelent ez? Meg és van? Tudsz rá példát mondani? Már mondtunk. Mármint a mesterrel kapcsolatban. Már kettő elhangzott. Tehát vannak történetek, most ilyen gyönge délelőtti reflexiókat hallottunk, nem rosszak, de azért egy kis lóerőt még lehet beletenni. És elképesztően fontos az, hogy amikor te Sung Sanzen mestert mondjuk tisztelettel köszöntötted csoportban, akkor ő ugyanúgy látott téged egyénileg, mint ahogy a csoportot. Tehát az a 6 év, ami Koreában telt, az nagyjából azért volt minőségi, méltó és érdemes, mert ő ott volt. Minden reggel Hagyeszában 8 órakor megjelent, tiszteletünket adtuk, felolvastunk egy koant, és utána bármit lehetett tőle kérdezni. És utána ő a vezérekkel elvonult, volt kettő, egy vezető meg egy helyettes vezető, és megbeszélték, hogy a látottak alapján kinek mi a feladata, és ezt a vezetők továbbadták. Viszont amikor egyénileg, és ez számomra egy évente egyszer volt, nem kellett, tehát nem bratyizunk egy zenmesterrel. Ne várd azt, hogy havonta vele teázol, vagy hetente, hanem az történik, hogy amire szükséged van, azt megkapod, ha kell csoportban, ha kell egyénileg, de ez nem egy kívánság hangverseny. És átlag évente egyszer volt egyénileg 15-20 percnyi beszélgetésem, és hidd el, egy életre elég. Mert a kérdésedből nem a szavaidra válaszol, rád válaszol. Ettől volt ő az, aki. Köszönöm. És még egy kérdés, hogy mi a különbség a tükrözés és az utánzás között? Na mi a különbség? Na mi a különbség? Látod? Látod, mit csinált? Utánzott. Utánzott, bizony. Na mi a különbség az utánzás és az utánzás között? Látod? Nem, ezt nem láttam. Erősebbet ide, és akkor látja. Most. Ez tükrözés vagy utánzás? Tükrözés. Hiba. Alakul. Jó. Azt mondja, tükrözés hiba, utánzás, az is hiba. Ne rossd el a kérdőt. Nagyszerű. Egyéb kérdés? Too much thinking, too much understanding. A
Az utóbbi időszakban voltak ilyen nagyon durva, ilyen színusz görbéim, ilyen érzelmi, ilyen nagyon mély, illetve csúcspontok, és például egy ilyen haragos, mérges helyzetben hajlamos vagyok ütni, rúgni. Valami, ami jó, kemény, és akkor legalább az majd fáj nekem, és akkor majd később majd az akkor az majd levezetésnek. És hogy ezekben a helyzetekben igyekeztem gyakorolni és pörgetni a mantrámat, és volt olyan, hogy azt tapasztaltam, hogy még idegesebb lettem, hogy akkor ezzel mit tegyek, hogy hogyan oldjam meg, hogyan lássak rá úgy tényleg tisztán. Vágjál fát. Törjél követ, ás kertet, berbe szögeket, akkor azt az ütést, a rugásra hirtelen nem tudok mit mondani, de hogyha így felgyűl, akkor használd fel eszköznek. Tehát ez, hogy megjelenik benned egy ilyen, az nem jó, nem rossz, van, amire fel lehet, jó, jobban fel lehet használni, valamire meg kevésbé. Tehát hogyha így, főleg, hogyha fizikailag nagyon, nagyon elkezd feszíteni, ez mondjuk olyankor lehet, hogy nem pont a mantrázása a megfelelő eszköz. Ilyenkor lehet keresni valamiféle olyan hasznos fizikai tevékenységet, amivel ezt hasznosan le lehet vezetni, úgy, hogy közben ezzel a bármi is legyen, bármilyen ütt, tud, hogy ez nem igaz. Tehát láss rá arra, hogy ez nem te vagy, viszont tudod használni, ha ez már van. Ne akarsz se elnyomni, se harcolni vele, hanem használd fel valami jóra. Ilyenkor vegyél elő egy fehér papírt, vagy egy Excel táblát, és ábrázolj egy színuszfüggvényt. És egy tangenst is ábrázolhatsz, és egy lineárisat. Lesz egy olyan szakasz, ezt keresd meg, hogy hány radián alatt, ahol ez a három együtt fut. És aztán amerre az az egyenes mutat, az lesz az irányvételed, azt tartsd meg. Látom a beteljesülés boldog mosolyát az arcodon, a két válaszolatán. Köszönöm. Egyébként csak annyit tennék hozzá, hogy megélni a haragodat, az oké, az rendben van. Kiélni, pláne kiélni élőlényeken, családtagon, kisállaton, az nem annyira jó. Bár ugye tudjuk, hogy a harag az mindig a legkisebb ellenállás felé tart. Tehát ugye a főnök a helyettesét üti képletesen vagy ténylegesen, a helyettes az ő beosztottját, aztán utána jön a legalsó szint titkárnő, és a titkárnő hazamegy, és belerúg a férjébe, a férje a gyerekbe, a gyerek a kutyába, és akkor kutyánál marad meg. Igen, a kaki lefele folyik, igen. Igen, igen, igen. Tehát, hogy ezt a folyamatot, hogyha nem indítod el, vagy megállítod magadnál, és értelmesen kiéled úgy, hogy más ártatlan lény ezt ne szenvedje meg, önmagában haraggal semmiféle probléma nincs. Leborulhatsz, ha az megy, mantrázhatsz, ha megy, ha nem megy, akkor meg, ahogy hallhattad, valamilyen módját találd meg, akár ezt a matematikai módját a harag levezetésének. Hát miután kiderül, hogy még egy lépés szükséges, olyat csinálj, hogy csak magadban tégy kárt. Tehát semmit a környezetből nem károsíthatsz. Mondjuk egy kőbe vagy egy fába belerúgsz, akkor legfeljebb csak zúzódásaid lesznek, de ha mondjuk egy érző lény kapja ugyanezt, akkor már komoly szenvedés. És úgy csináld, hogy fájjon. Tehát úgy, hogy nagyon fájjon. Mert a fájdalom az egyrészt elveszi azt a gondolkodást, amelyik kitermelte, és ha nagyon jól csinálod, akkor eltökélet, hogy soha többet ilyet. Tehát, hogy én ilyen dühös nem leszek. És a fájdalomból következik az a reflexió, hogy úristen, mi volt ez? Tehát, hogy mi volt az, ami velem belerugatott a sziklába úgy, hogy a sípcsontom majdnem eltört? És akkor van egy olyan tükrözés, hogy meglátod azt, amit úgy hallottál korábban, hogy éld meg, de ne éld ki. Lásd meg, de ne kövesd.
És a fájdalom ebben a szempontban egy nagyon jó tanító, mert eldöntött, hogy ezt a szenvedést sem magadnak, sem másnak nem óhajtod. Ugyanis ennek a töredéke egy érző lénnyel a kapcsolatodat össze tudja rombolni, és nem csak, hogy a kisebb ellenállás felé halad a dű, hanem ebből a legnehezebb felébredni. Kyung-ho Soon-in mondta, hogy egyetlen pillanatnyi dű több millió szörnyű bűnnek a gyökere. És hogyha a dű mint identitás megmarad, és nem látod bennek úgy az igaztalanságát, hogy ezzel te fundamentálisan nem vagy azonos, ez a mag ez újra és újra ki fogja termelni ezt az impulzust. Valahogy elindul a spirál, és egyszer csak tehetetlennek érzed magad, és a tehetetlen energia az a düh az emberben. És ezért hallhattad azt, hogy akkor vágjál fát, verjél be szöget, stb. Ez csak azután következhet, hogy ezt belül leválasztottad, átalakítottad, és eldöntötted az elmével, mert az elme valamire azért csak jó, hogy ezt így többet nem, hanem valami egyebet, és akkor a rombolásból teremtés lesz. Amennyire könnyű ezt humorosan vagy szisztematikusan átlátni, a pillanatnak a tűzében olyan nehéz ezt megvalósítani. De mindannyian törekednünk kell rá, mert hogyha az egyéni, páros, család és csoportos karmánkat nem tisztítjuk meg, akkor a vágy mindig átmegy dűbe, amikor meghiúsul, vagy akadályt tapasztalsz. A dű pedig, miután kitombolta magát, átmegy vágyba. Párkapcsolat, tessék megnézni. Veszekedés után mi szokott lenni 90%-ban. Tehát... ti ezt másképp oldjátok meg? Jó, rendben van. De a lényeg az, hogy... Nem hozzuk létre. De létrehozod, ott van kint. Tehát a lényeg az, hogy tessék ezt látni, az energiát visszaszedni, az azonosulást megszüntetni, és akkor más tudsz belőle kezdeni, mint ami eddig volt. Jó? Köszönöm. Szívesen. Egyéb kérdés? Mit csinál pontosan a gyakorlat egy olyan enyhe mentális beteggel, akit kihoz például egy ilyen pánikbetegségből, mert hallottam róla, hogy segített már gyakorlat ilyen módon. Tehát mi történik ilyenkor valójában? Nem tudom pontosan, hogy mi történik, de nyilvánvalóan most egy jól végzett meditáció figyelmedet, önmagadra figyelést fejleszti, fókuszpontot megadja, ha tényleg ráérzel a tantiendre, akkor ki tudsz jönni a gondolataidból, ki tudsz jönni a szorongásaidból, és szépen lassan megtanulhatod, hogy egy ilyen középponton maradjál. Amit itt beszéltünk a harag kapcsán is, hogy ráláthatsz dolgokra, nagyobb tere lesz a tudatodnak, és minél nagyobb a tere, annál több elfér benne. Ez ilyen kisebb, enyhébb problémáknál ez önmagában is akár jó lehet. Erre rengeteg példa van. Aztán van egy olyan súlyossági fok, ahol azért érdemes szakembernek a segítségét, jó szakembernek a segítségét igénybe venni, mert hogy jó, hogyha ezek kapcsolaton belül is gyógyulnak. Aki olyan ember, aki ha nem elég már, hogy az, hogy te teret adsz magadnak belül, mert van, hogy nem elég, akkor jó, ha valaki segít ebben. De amellé is, hogyha valaki tud végezni meditációs gyakorlatot, és nem egy kívülről rá oktroyált valami, hanem megy tényleg belső motivációba, az nagyon jól ki tudja egészíteni egymást. De a kulcs, mint minden karmánál, az, hogy mekkora teret teremtesz belül. Mert amikor szorongunk, vagy problémánk van, vagy akár csak bármilyen betegségünk van, akkor egyfajta beszűkült látásmóddal vagyunk, magunkra záródunk, és akkor ebben szenvedünk. Egyre inkább ránk záródik a ketrec, egyre kisebb lesz, aztán már nem kapunk levegőt. Ebből tud a jól végzett meditációs gyakorlat idővel kiutat mutatni. Korábban beszéltél a hat tökéletességről, meg a tíz tökéletességről, és ebben szó volt a derűs egykedvűségről. Hogy lehet az egykedvűség derűs? Ha megvan az egy, akkor megvan a derű is.
Ha nincs meg az egy, akkor akármilyen kedved van, előbb-utóbb a derű elmegy. A szavakon túl pedig csak annyit, hogy ugye van a 10 erény, és van a 6 tökéletesség, és igazából nagyon kevés derűt látsz most a világban. Ahhoz az kéne, hogy az egység meglegyen. Belül is, kívül is. Kívül a 10 000 dolog mindig a formák szintjén külön lesz, és ez így van jól. Itt a szanga azzal, hogy együttműködik, senki nem érzi magát uniformizálva. És hogyha van derű, az mindig egyfajta energia növekmény, azért, mert nem gondolkodsz feleslegesen, mert van egy érzelmi híd, mondjuk közted és a világ, és a másik ember közt. A derűs egykedvűség az nem az, hogy már homloklobotómia volt, és derűsen egykedvű vagy. Nem ezen az áron szabadulunk meg a duális gondolkodástól. Ez a, amire utalsz, a szanszkritul upeksá, vagy upekha, és azért érdekes, mert nem csak a buddhizmusban, illetve a mahajánában, hanem a jogában is, vagy a védántában is ennek elég nagy jelentősége van. Amikor a középpontod elég erős, a tükröd elég tiszta, és az együttérzésed adott határérték fölött van, akkor ez a derű magától megjön. Ha nem, akkor állandóan keresem, hogy hol a baj, hol a probléma. Ott is baj, azt se szerettem, ez se jó. Tehát ez egy alacsony energiaszint. És a magasabb energiaszint nem jelenti azt, hogy ezt nem vesszük észre. Csak azt, hogy nem akadunk bele, és érzelmileg másképp kezeljük a dolgot. És az embert. Jó? Egyéb kérdés? Én azt szeretném kérdezni, hogy abban az esetben, hogyha valaki a saját dühe által végez magán valamilyen sérelmet, tehát ilyen testi sérelmet, akkor mi a helyes együttérzés, ha hagyom, hogy ez úgymond ebben még tovább, tehát hogy ő maga igya meg a teljes levét, vagy mondjuk, hogyha tényleg így szétszúzta kezét, lábát, vagy bármiét, vagy fejét, akkor azt mondom, hogy jaj, de kis butus voltál, most beviszlek a kórházba, vagy tényleg azt mondom, hogy hát öreg, ezt főzted, akkor juss be valahogy te magad. Direkt elvégzett önbántalmazás? Igen, ugyan a Misi kérdéséhez kapcsolódva, hogyha valaki például, ahhoz a példához kapcsolódva, hogyha valaki saját dühe által ezt úgy tudta elfojtani, hogy akkor szétrúgta a követ, vagy szétfejelte a falat, de a falnak nem lett baja, hogy csak a fejének, hogy akkor ez tényleg ilyenkor mi a helyes, mint ahogy Szunim azt javasolta erre, hogy fájjon, és hogy csináld, és hogy fájjon. És akkor ilyenkor hagyjam, hogy jó, hát akkor fájjon. Vagy azonnal segítséget nyújtok neki, hogy mégse fáj, hogy mégse fájjon annyira. Ha vérzik a lába, vagy nem tudom, ottan fetreng a saját nyílt törésében, mert mondjuk úgy eltörte a lábát, akkor nyilván hívd a mentőket. Egyébként meg javasolj neki egy klinikai szakpszichológust. Hosszú távon az is fájni fog, csak anyagilag. És akkor úgy tudja bántalmazni magát, de közben segítenek rajta. Mi fáj? És még? Most a tenyerem egy kicsit. Egy gondolat bánt tégedet. Következő kérdés. Engem az nyugtat meg igazából az ember leginkább, hogy megállítja a gondolkodást gyakorlatilag. És ez a kérdésem, hogy itt a Dharma tanítóin is apa szokott mesélni otthon, hogy miket tanult, és hogy ennek mi értelme van? Úgy értem, hogy ez nem ilyen rágódás, meg túlelemezgetés ennek a tiszta dolognak. Nagyon jól látod. Hány milliárd tonna kő van a sivatagban egy hatalmas piramis formájában? Most csak a Kefren vagy Kufu piramisra gondolunk. Hány milliárd tonna van ott? Nagyon sok. Közel 3 milliárd tonna. Miért hordták össze? Egy szentély. Nem tudjuk.
Annyiféle magyarázat van. Tudod, hogy miért van ott? Pontosan ezért csinálták a nagy piramist, hogy ne tudjad. Azért hordjuk össze ezt a sok gondolatot, hogy a végén ne tudd. Az intellektusok különböző sugarú köröket szeretnek megtenni. Van, akinek ennyi is elég, van, akinek a Széchenyi könyvtár se elég. Mennyi gondolat kell ahhoz, hogy elérkezz a nem tudhatóhoz, mint kapu? Hogy ezen be akar lépni? Hogy a szavakból tett legyen? Hogy a tézisből tapasztalat legyen? Itt Magyarországon egy elképesztően tudásközpontú, logoszbetegségben szenvedő társadalomban élünk, ahol te, ha tudsz valamit, akkor esetleg igaznak bizonyul, és te tiszteletet kapsz ezért. Amikor hazajöttem Koreából, akkor nagyjából ezt a botütést akartam egyetlen módszerként, és aki ezt felfogja, az a zen tanítvány. Hát nem sokan lennénk. Ezért találta ki Sung San Sunyim az interjúknak ezt a formáját, amiért örökre hálásak lehetünk neki, hogy ez a koan praxis, ez így az életünk része lehet, és nem egy koannal 10 évig csak fönt a hegyen, csak szerzetesként vagy szerzetesnőként élsz, aztán ki tudja, mi lesz. Vagy jó a válasz, vagy egy újabb 10 év fönt. Úgyhogy itt meg kellett alapozni úgy a zent, mintha egy egész szutra iskola előtte lenne. A buddhizmusnak Koreában több ágazata van, az egyik a szutra iskola, a másik a ceremóniák, szertartások, a harmadik a zen, a negyedik például a templomoknak a menedzselése, építése, föntartása, javítása, bővítése. Az ötödik pedig az eddig egy helyre sem sorolt szerzetes, amely csak megy egyik helyről a másikra, és gyakorol, segít, amit éppen kell. Hát mekkora kőpiramis kell ahhoz, hogy a tetején ott legyen a csúcs helyén az üresség? Mennyi gondolat kell ahhoz, hogy a nem gondolkodót te megpillantsd? És itt Magyarországon nagyon sok gondolat kell ehhez, és másra is szoktuk használni. Nagyon sok okos ember állandóan csak a céljait akarja elérni a saját gondolkodásával, de nem azt, hogy meghaladja. És a gondolkodás folytán az elme sokféle belátásra juthat, de arra, hogy van valami nagyobb, mint ő, hogy a gondolkodást meghaladva valami nagyobb egészbe tudok belépni, ez itt a nyugati paradigmában nincs. Hiszen az Isten maga a logosz, az ige, amit tévesen szóbeliségnek fordítottak több ezer évvel ezelőtt, és ezt sorozatosan szentesítették, ez az ige, ez egy szóbeli valami. Nem pedig valami lényegiség, amely név és forma előtti. Hát mindig az alapoknál tévedünk. És itt ez a kultúra is, hogyha megnézed az elmúlt 2000 éve elképesztő hibáit, mindig erre vezethető vissza, hogy a lényeget összecseréltük valamilyen szóbeliséggel. A tapasztalatot összecseréltük a gondolkodással. A tetteket összecseréltük a mondatokkal, a szándékkal. És ez benne van azokban a könyvekben, amelyeket ez a kultúra alapul vett, és így is értelmezett évezredeken át. Úgyhogy azért kell fölébredni ebből, mert ha ezt nem tesszük, akkor megismételjük a hibákat, és újra termeljük az illúziókat. És most egy nagyon furcsa zárása következik ennek a válasznak. Sung San Sunyim mondta, hogy a forró betegséget forró gyógyszerrel, a hideg betegséget hideg gyógyszerrel gyógyítjuk. A gondolkodás betegségét helyes gondolkodással gyógyítjuk, és attól lesz helyes, mert elérkezik a nem tudomhoz, a nem tudhatóhoz, a meghaladó bölcsességhez. Tehát ha nincs alápakolva 3 milliárd könyv, akkor az emberek azt hiszik, hogy a nem tudom az valamilyen információhiány. Valamilyen kezdetleges, primitív, említése sem méltó hülyeség. Ha nem tudható, de tapasztalható önvalót szeretném prezentálni, fel kell emelnem 242 méter magasra, alápakolni 3 milliárd tonna követ, ott van fönt. És akkor az emberek elkezdik megérteni. Ezért gondolkodunk, ezért tanítunk, ezért találtuk ki a különböző módszereket. Az egyik majd csak működik. Jó? Rendben, köszönöm szépen. Szívesen. Egyéb kérdés?
Milyen a jó tanító? Miben segíthetek? Ne hozd létre jó tanítót és rossz tanítót. Akit úgy érzel, hogy követnél, kövesd, ki fog derülni, hogy te milyen tanítvány vagy, és a tanító milyen. Megütlek 30-szor. Köszönöm. Egyéb kérdés? Volt valaha olyan ember, akit akár Sunsenzen, akár te tényleg megütöttél 30-szor? Szerintem te leszel az első, akit én nagyon komolyan 30-szor, mert olyan okos vagy, úgy gondolkodsz, és annyira ragaszkodsz hozzá, hogy az már szinte fáj. Igen, azt tapasztaltam legutóbb középhaladón. Lehet még egy kérdésem? Nem! Akkor már 60 lesz. Sungzhan Szonyimot nagyon sokan meglátogatták a világ minden tájáról, főleg az utolsó 10 évében, amikor tudták, hogy hol van. És azelőtt annyit utazott, hogy mint az elektron, vagy azt tudod, hogy merre megy, vagy azt, hogy hol van. A lényeg az, hogy ilyen amerikai, japán tanítványok meglátogatták őt, hát azért Japánban ütnek, tehát ott nem csak mondják, ott meg is csinálják kőkeményen. És volt egy rinzai tanítvány, aki hát Amerikában és Japánban ilyen 20 évet, és őneki ez már nagyon jól esett volna, hogyha Sung San Zen mester megüti. És azt tudni kell, hogy a nyár és a téli kiolcsékon a teljes legénység és leányság, az egész szanga ott volt reggel 8-kor ezen a Kuan olvasóson, és kérdezős, felelős dolgon, és hát ez azért felért egy dalra beszédes, hangsúlyozom, minden nap. Tehát ez ilyen olyan bónusz volt, ez olyan fantasztikus volt, hogy így erre jöttek az emberek messzi földről. És ez a 20 éve nagyon keményen gyakorló tanítvány föltett egy kérdést, és be se várta a választ, odarohant Sung San Sonyim elé, leborult, és mert mester, kérlek, üss meg 30-szor! És erre vártuk, hogy na most az öreg bemutatja, és nem. Így mosolygott, megveregette egy kicsit a vállát, ott borult előtte teljesen, ott le volt borulva, és ezt a helyzetet valamire való tanító soha nem használja föl. Soha. Meg kell látni, honnan jött ez az egész. És mit csinálna vele, ha megtörténne. És megveregette a vállát, és csak azt mondja, hogy nem szükséges, menj vissza a helyedre. Ez nagyobb ütés volt, mint bármi a bottal. Érted? Úgyhogy, ahogy az egymondatosokat is mondtam, hogy az öreg nem dobálta, és nem mint a gépfegyver lőtte automatikusan, hanem mindig pontosan annak úgy, és ott, és akkor, ahogy kellett, ugyanez volt. Tehát a formakészlet, persze, tudhattad egy-két év alatt, hogy milyen készletből dolgozid, hogy hogyan, soha előre nem tudtad, hogy ő mit fog erre lépni. És amikor megérezted, akkor végre hálát adtál, hogy egy pillanatra közös hullámhosszon voltál vele. Ahogy ő veled mindig, ezt elmondta, ma délután egy videóban szerintem benne lesz, ha gondolkodsz, a te tudatod és az én tudatom külön válik. Ha elvágod a gondolkodást, a te tudatod és az én tudatom egyé válik. És ezt egy tibeti gyakorlónak a kérdésére mondta, aki megkérdezte, hogy a guruval való egyéválás az itt megvan-e. És ezt úgy folytatta, hogy de ha látod a Buddhát, öld meg. Ez már más stílus, nem guru stílus. Így. Így teljes. Egyéb kérdés? Mások segítése. Létezik olyan arany középút. Tehát tudom azt, hogy csak annak szükséges indom adni, aki szomjas is kéri. Csak nem tudom, szomszéd néni húcolja fel a bevásárló kocsiját, és mondjuk kuszködik vele, de nem kér segítséget. És én ettől függetlenül oda megyek hozzá, és mondjuk felajánlom neki, és hogy nagyon szépen felviszem, és föl is viszem. Tehát, hogy ez mondjuk akkor egyszerű ilyen dolgod van. Ha lecsesz, hogy miért jöttél oda, és hogy szólsz hozzá, és nem engedi, akkor nehezebb dolgod van. Értem. Oda akart kifutni a kérdés, hogy mikortól nem önfeláldozás. Nagyon sokat gondolkodsz. A múltkor láttam egy videót, amelyben nagyon magas rendű dharma volt. Egy ilyen, nem tudom, egy ilyen kommersz alak oda ment az edzőteremben lányokhoz,
és megkérdezte tőlük, hogy ugye mondják már meg, hogy mikor jó egy férfi az ágyban. És akkor a legjobb darma válasz, az tetszett, egy ilyen igazi commerce Instagram lány mondta, hogy hát ne kérdezgesse folyton, hogy így most jó, drágám, így csináljam, vagy esetleg forduljunk meg, és akkor nem túl sok, és nem túl... Csinálja! Azt akarom, hogy csinálja! Ne beszéljen, csinálja! Úgyhogy csak csinál. Főleg még nem más kell csinálni, de... Nagyon köszönjük, nagyon köszönjük! Mentés balról, tessék! Elrontani tudom, a Monty Pythonnak a pokol nagymamái jutnak eszembe, ahol az egész város terrorizálják az ördögi nagymamák, és rátámadnak a táskájukkal a békés fiatalokra. Szóval, hogy abból asszociálva, hogyha tényleg nemhogy nem fogadja el a segítségedet, hanem még bántásnak is veszi. Hát mit akarsz te feláldozni? Hogy mikor nem önfeláldozás? Mit nem akarsz feláldozni? Ez csak egy egyszerű példa volt, de most arra gondolok, hogy mi van akkor, ha ez a mindenkinek segíteni akarok, mert nem tudom én, mit tudom én azt érzem, hogy nem vagyok elég értékes, vagy... Hát akkor magadon segíts először is, hogy ne érezd azt, hogy értékes vagy értéktelen. Tehát azelőtt, hogy magadat egy picit nem látnád át, nem tennéd le, úgymond, azelőtt a segítség a legjobb szándékkal is ugye a pokolba vezető úttá változhat. Tehát nem tudunk társadalmakat segíteni, és ne is akarjunk társadalmon segíteni, mert abban a pillanatban elkezdünk forradalmakat és ideológiákat és dogmákat gyártani, és a saját házunk táján meg valószínűleg nincs valami rendben, és valószínűleg olyan emberek fognak hozzánk csatlakozni, akikkel szintén nincs valami rendben. Tehát ne akarjunk mindenkin segíteni, először csak segítsünk ezen itt, ami van, bármi is legyen az, és utána, hogyha már segítettél, akkor meg utána meg csak tedd, ahogy Ádám mondja, hogyha véletlenül éppen kapsz egy olyan visszajelzést, hogy nem kellett volna a következőkor, akkor nem teszed, hogyha meg kellett, akkor teszed, és ne gondolkozz ezen folyamatosan, mert Csongászon ő megüt 30-szor engem. Ne az énből segíts. Tehát elhangzott az, hogy hogyan nem önfeláldozás. A helyes segítség valamilyen szinten mindig önfeláldozás, hiszen másra áldozod az idődet, az energiádat, és nem magadra. Ez a helyes önfeláldozás. Szungszán zenmester mindig mondta, ébredj föl és segíts másokon. Tehát az felébredés az azt mutatja, hogy a te éned, énséged, egoitásod, akárhogy nevezed, eredetileg az nincs. Oké? Abban a fix, abszolút, átalakíthatatlan mi voltában nincs. Ez egy teremtett valami. Ebből a teremtésből, az én teremtésből nyugodtan le lehet venni. Még marad bőven. Honnan tudod, hogy helyes az önfeláldozás? Jól esik, hogy segítettél. Ha önösen segítesz azért, hogy neked is egy kicsi jusson a dicsőségből, akkor a segítség előbb-utóbb egy ilyen nehéz teher lesz, holott látszólag segítettél valakinek, de csak magadért tetted, a másikat pedig felhasználtad a segítség látszatával. Tehát, ha megnézed, akkor segítesz helyesen, hogyha a következő segítségre még marad energiád és időd. Ennyi. És hogyha segítettél, és az helyes irányba ment, akkor akit segítettél, az függetlenné vált tőled, és nem kér újabb segítséget. Tehát az, hogy a segítség által ne annektáljunk valakit, hanem az autonómiáját restauráljuk, ez nagyon fontos. Ennek rengeteg példája van. Az első nagyon fontos, ami egy repülőgépen történik, hogy mikor önfeláldozás és mikor nem. Tehát oxigén szegény állapotban kabinnyomás lecsökken, egyebek, lehullanak a maszkok. Nem önző, sőt, arra tanítanak, hogy először magadra tedd föl, és utána a gyerekre. Miért? Ha te elájulsz, akkor a gyereken se tudsz segíteni. Tehát ha te kifogysz az energiából, máson se tudsz segíteni. Érted? És aztán van olyan, amikor segítségnek tűnik, miben segíthetek, valójában a pénzedet akarják. Érted? Nagyon sok ilyen call centerben ez elhangzik.
Tehát nézd meg azt, hogy valójában mi történik a kölcsönhatás során, még ne nevezzük semminek. Csak kölcsönhatunk. Beszéd, tettek, gondolat és érzelmek szintjén. A felébredés felé mentünk, vagy még nagyobb sötétség felé? Az önállóság és együttműködés felé mentünk, vagy az annexió, letarolás, meghódítás és önállóság elvétele felé mentünk? Mi történik ezáltal? Az, hogy elnevezek valamit segítségnek, miben segíthetek? Hát akkor egyrészt adjál nekem 2 kiló C4-es vegyületet, mert éppen dühös vagyok, és szeretnék robbantani, és akkor elviszem oda azokhoz, akiket én nem szeretek. Érted? Ez is segítség? Hát valószínűleg nem. Úgyhogy az irányvétel az elképesztően fontos, és az ok és okozat helyes látása nélkül nem lehet helyesen segíteni. Ezért van az, hogy a pokolba vezető út jó szándékkal van kikövezve, amely nem látja az irányát, amelyben nincs kellő bölcsesség és együttérzés. Amikor valójában csak magamat akarom ismét emelni azért, mert látszólag segítettem valakinek, de közben nem. Tehát ne az énből segíts, csak segíts. Oké? Köszönöm. Szívesen. Hogyan segíthetünk magunkon, ha nem tudjuk, hogy mi segítene, mire vágyunk, vagy mit szeretnénk? Hát akkor például gyere el elvonulni. Mert azért nagyjából egybe levőnek látlak, tehát tudom ajánlani, hogy gyere elvonulni, és akkor ezt ki lehet szépen így, ahogy mindig itt mondjuk, hogy üveghangra járatni. Tehát, hogy szépen elkezdesz figyelni magadra, majd lesz, amivel meg kell küzdened belül, itt majd lesz, aki segít, hogyha esetleg ez túlságosan nehéz neked, és akkor szépen lassan földolgozod magadba azt, amit kell. Tehát igazándiból ahhoz, hogy te jól tudj segíteni, az nem lehet megkerülni, hogy egy fokú személyiségfejlődésen átmenjél. Tehát ha már pláne aztán ilyen darmikus és egyéb módon való belső segítségre gondolunk, nem csak arra, hogy most segítek a öregnének fölvinni a csomagot, vagy a anyának a babakocsit fölrakni a vonatra, hanem lelki segítség, akkor igazándiból, ha te még nem vagy ott, akkor hova segíted a másik embert? Tehát, hogy ez mindig egy ilyen színjáték, hogy kényszeres segítővé válsz, és akkor sok ilyen van, és akkor te lököd oda, ahova te se vagy ott, és akkor jó, estek mind a ketten a szakadékba. Tehát, hogy először is belül egy ilyen személyiségfejlődésre van szükség, ezt például ki tudja érlelni a gyakorlat, vagy valamilyen csoportos terápia, és onnan érzed, hogy ez működik, hogy könnyebb vagy belül, hogy a másiknak a problémája nem ránt be annyira, hanem tudod tartani azt a teret, mert te belül már jól vagy. Ha nem vagy jól, akkor mész a nehéz problémával küzdő emberrel le a mélybe. Tehát ugyanúgy, ha segítesz embereknek, és akkor fogják hozni a nagy problémáikat. Halál, gyerek, nem gyerek, betegség, rengeteg olyan van. Na most például ezeket a témákat belül nekünk először, ha segíteni akarunk, meg kell dolgozni. Különben bejön valaki, és akkor ott van a marha nagy fehér folt, amivel nem tudsz mit kezdeni. Úgyhogy ezért igazándiból a gyakorlás is, és az, hogy jössz elvonulni, meg 3 hónapra eljössz, vagy 2 hétre eljössz, ez tűnhet önzésnek, de valójában nem önzés. Az is, hogyha elmész mindenféle terápiás csoportokba, az is tűnhet önzésnek, de valójában nem önzés, ha mellé tesszük ezt is, hogy én valójában azért járok ilyen helyekre, mert szeretnék belül jól lenni, és nem azért szeretnék csak belül jól lenni, hogy utána a kis kastélyomban, a rózsadomban azt mondjam, hogy jól vagyok, de jó, ti még mind rosszul vagytok, hanem utána akkor ezt vissza kell forgatni. És ez egy jó folyamat, mert amikor elkezded visszaforgatni, az segít téged tovább. Egy idő után meg lehet akadni ebbe is, hogy akkor folyton analizálsz magadba valamit. Ha elértél már egy kellően élhető szintet, akkor utána tudod csinálni, és az valahol egy ingyen terápia is. Feltéve, ha már belül egy bizonyos mennyiségű belső munka elkezdődött. Úgyhogy gyakorlás és bátor nekivágás ennek az útnak. Az elsődleges. Többi aztán adja magát. Az én kérdésem is a segítségre vonatkozik, hogy mi van akkor, hogyha segítek, jól is esik,
hasznosnak is bizonyul a segítség, viszont utána az illető rácuppan a segítőre, és folyamatosan tőle vár valami energiát, visszacsatolást, és ráfügg arra, hogy valaki a kezét nyújtja. Ezt mondtam az előbb, hogy úgy kell segíteni, hogy már más tud segíteni utána, tehát az autonómiáját nem veheted el a segítség folytán. Erre eszméletlen jó példa az, hogy hogy szoktak itt szegénysorsú néprétegeken segíteni, adnak nekik pénzt. Utána a szegénysorsú népcsoport ezt föléli, és kéri a következő segélyt, és ez így megy évről évre bizonyos ellenszolgáltatás fejében. Indiában ugyanilyen módon a 80-es években rengeteg, több milliónyi ember képzett, de kalkutta környékét, és volt egy bankár, aki azt mondta, hogy én nem pénzt adok nektek a profitból, hanem olyan kölcsönt, amiből ti szakmát tudtok tanulni, szerszámokat tudtok beszerezni, és piacra tudtok kerülni, és termelésből eltartjátok magatokat. Ezt úgy értsd, hogy az ottani jövedelmi szinten olyan 4-500 amerikai dollárból ez megvalósult. És semmiféle hitelbiztosíték nem volt, semmiféle, hát nem volt ingatlan, ott volt az utcán, és egy szár rongyban tengette az életét, és koldult. És aztán észrevették, hogy hát ez így nem lesz jó, mert hogyha nem kerül semmiféle alkotó vagy teremtő helyzetbe, akkor ez így is marad. És évezredek óta így van ez a hindusztáni félszigeten is. És ez az ember megcsinálta ezt egy ilyen feltételekkel és mindenféle anyagi biztosíték nélkül. Eltelik 10 év, és az így kiadott hiteleket sokkal nagyobb rátában fizették vissza, mint a kereskedelmieket. Az emberek nem csak hogy hálásak voltak, hanem elnevezték Isten bankárának ezt az embert. Ez egy valós történet, nézz utána. Tehát hogyan tudod megoldani azt, teremtővé teszed. Az elesett teremtettségből egy teremtő, világos, autonóm személyiséget, közösséget, családot, társadalmat hozzon létre, amelyik meg tudja teremteni azt, amire szüksége van, abból a helyzetből, ahonnan elindult. És ahonnan elindult, az nem ez. Onnan indult, hogy képtelen a teremtésre, csak adományokból, juttatásokból, segélyekből tud élni, és ezt akarja tartósítani. Ez egy olyan helyzet, ami nagyon-nagyon rossz mindenkinek. Úgy érzi a segítő, hogy feneketlen zsebbe tölti a pénzt, és az elfogadó pedig nem használja ki azt az emberi lehetőséget, ami a teremtés, az alkotás, a lábraállás, az önállóság. Tehát hogy tudsz úgy segíteni, hogy az önállóságát azt nem veszed el? Hogy tudsz úgy segíteni, hogy a segítség feleslegessé teszi önmagát? Ezek nagyon súlyos kérdések, mert ahogy jól kérdezted, az emberek többsége, főleg Kelet-Európának ezen a részén, nagyon szeretnek ilyen hatalmas vontatókötélbe belekapaszkodni, és már nem hajtjuk a járművet, mert rajta vagyunk a kötélen. Igen, de hogyha vontatókötélen vagy, akkor ott van az út, amin te verdesed magadat jobbra-balra. Nem vagy benne a járműben, csak vontatva vagy. Nem járulsz hozzá a hajtáshoz, mert nem ültél oda a pedálhoz, és nem lendíted előre az egészet. Tehát mindenféle ilyen ideológia meg eszmeiség nélkül azt lehet mondani, hogy tégy egy ember teremtő helyzetbe, és segítettél neki. Jó? Többször elhangzott most itt a csak csináld és a gyakorolj segítő szavak. És a kérdésem a munkámmal kapcsolatos, mert hogy én is nagyon gyakran mondom ezt, hogy csak csináld és gyakorolj, de nem csinálják és nem gyakorolnak. És ez eljutottam odáig, így a munkámban, tehát ez egy napi szintű, vagy rendszeres gyakorlást igénylő feladat lenne, és visszajönnek is, kifogásokat hallok, és kezükbe adom a megoldást, elmondják, hogy szomjasak, én adok nekik inni, de nem isszák meg. Mit kell ilyenkor csinálni, mert most ezen a ponton ez engem végtelenül frusztrál. Hát, ha nem isszák meg, helyettük nem ihatod meg. Amit tenni tudsz ilyen helyzetekben, hogyha ugye egyénileg esetleg meglátod azt, hogy ők milyen helyzetben
hajlamosabbak esetleg elfogyasztani ezt a, meginni ezt a vizet. Hogyha még észre se veszik, hogy szomjasok te, akkor ne frusztráld magad, mert nincs mit tégy. Tehát sajnos meg kell várni, amíg már a kiszáradás jelei mutatkoznak a delikvenseken, és akkor talán el fogják fogadni a segítséget és az útmutatást, de addig valószínűleg nem. Amíg kifogásokat találnak felé, addig kifogásokat fognak saját maguk felé is találni. Erre mondjuk, amíg nem törölték fel a betont arccal, addig hiába adod nekik az első segélycsomagot, mert azt mondják, hogy ez nekik nem kell, és egyébként is hagyd őket békén, és ne szólj bele az életükbe. És mi ez a munka? Megtudhatjuk? Gerincterápia. Tehát eljönnek, elmondják, hogy mennyire fáj, hol jártak már, ami nem volt megoldás, és én elmondom, hogy ez az lehetne. Segítek nekik többféle szempontból szokást kialakítani, tehát minden oldalról, hogy ez sikerüljön, és visszajönnek egy hét múlva, és azt mondják, és elmondják, hogy milyen kifogásuk van arra, hogy ezt mégse csinálták. Hát te alapvetően azzal a jelenléttel tudsz segíteni, ahogy ott vagy, és ha nagyon elkezdesz ilyen esetben erőszakosan nyomni, akkor megint csak még inkább az lesz, hogy akkor na, itt van ez a terapeuta, és akkor most rámerőlteti az akaratát. Egyszerűen a belső motivációt nem tudjuk belemelkelni az emberekbe. Ez egy keserű tapasztalat, nekem is, tanárként. Sokkal jobb olyan esetben dolgozni, mint például mondjuk itt, ahol az emberek szabad akaratból jönnek érdeklődve, de még itt is nagyon sokszor az van, hogy vagy olyan motiváció, vagy elmúlik. Nyilván a te oldaladról meg kell tenni mindent, amit szakmailag, meg emberileg lehet, de ott vagy, és ő autonóm. Vagy hozzá, vagy megcsinálja, vagy nem csinálja meg. Sajnos ezt a nehéz állapotot, ezt az érzést belül a megfelelő helyre kell tenni, hogy alapvetően neked nem kell megváltani más embereket, mert nem lehet megváltani más embert. Nyilván ebben teológiailag be lehetne menni, hogy ez benne van itt az európai kultúrában. Szerintem nehéz. Egyébként bele szoktam ebbe gondolni, hogy hát gyönyörű szépen meg vannak fogalmazva mindenféle tanítások, az evangélium ott van, gyönyörű szép beszédek, és ez elhangzik, de nagyon sokszor az az állapot van, én legalábbis tanárként úgy érzem magam rengetegszer, mint amit elmondtam a Pádói Szent Antalról és a halakról. Mindenki meghallgatja, akár tetszik is, de aztán elmegy, és semmi nem történik. És ez sajnos így van. Annyit tudunk tenni, hogy mi, akik mondjuk itt vagyunk, és erről már beszélünk, akkor magunknál ezt megpróbáljuk nem csinálni, de szerintem mindenkinek van olyan életfázis is, ahol még nem kellően motivált, vagy éppen elvesztette a motivációt. Úgyhogy kitartás, és ne szenvedj attól, én ezt elvenném tőled, ezt sem tudom elvenni, de levenném ezt a terhet rólad, hogy szenvedj attól. Tedd 100%-ba oda azt, amit te részedből oda lehet tenni. Én szerintem ráncold össze a homlokodat. Meg tudsz ilyet tenni? Szoktam. De nagyon ritkán. És az ilyen esetekben nem a homlokredőknek a fizikai gyűrése, a homlokráncolás, hanem talán az a figyelmeztetés, hogy rendszertanilag a páciensed a gerincesek csoportjába tartozik. Hogyha nem vigyáz a gerincére, akkor a következő életében lehet, hogy a gerinctelenekhez kell átmennie, mert az ember ugye egy szenvedéskerülő lény, és hogyha gerincesként nagyon sokat szenved, akkor ezt taszítani fogja, és a boldogságot a gerinctelenek birodalmában akarja majd megtalálni. Kukacoskodsz. Nem! Nem! Szungszán Zenmester az ilyenekre mindig azt mondta, more suffering is necessary. Tehát egyszerűen még több szenvedés kell, és az igazi kérdés az, hogy ezt ő kifizette-e. Tehát, hogyha igen, kifizette a szolgáltatást, kifizette az idődet, kifizette a nyersanyagot, a mindent, amit te ráfordítottál, akkor te nyugodtan hátradőlhetsz, mert a te életedet az ő motiválatlansága nem veszélyezteti. Ez nagyon fontos.
A mentális rész, ahogy hallottad, te ne szenvedj attól, hogy a másik lusta, vagy motiválatlan. És innentől kezdve az egyetlen egy dolgod az, hogy megkérdezd, hogy mennyi szenvedést akar még vásárolni? Mennyi kell? Mert megvette most a gyógymódot, ezután már csak szenvedést tud venni, és hogy mennyit akar fizetni érte? Mert a kórházi ápolás, a különböző kerekesszékek, ezek a kis könyöklő állványok. Amikor térdműtéten volt 12 évvel ezelőtt, egy olyan osztályon voltam, hogy a térdesek, a nyakasok, meg a gerincesek mindegy váró teremben volt, és így bementem így a kis izémmel, a kis járóbotommal. Ott pedig ültek így az emberek, és a gerinc terhelésüket kellett levenni, úgyhogy karral tartották magukat. Tehát ha ez nem megy, és hogy mennyit fizessen a saját szenvedésért, még ez sem megy, akkor javaslom azt, amit a koreai autópálya pihenők férfi vécéiben, a nőit nem tudom, hogy ezt ékesítették-e, de a férfi vécéket képekkel ékesítették föl, ahol elképesztő módon összeroncsolódott járművek látszódnak, amelyek az autópályán a nem figyelésből bekövetkezett balesetek áldozatai voltak. Tehát én javaslom, hogy a kis kezelőhelyen rakjál föl olyan gerinc képeket és olyan arcokat, amelyek azután keletkeztek, hogy nem fogadták meg a tanácsaidat. Tehát az előbb ugye az agressziónak és a dűnek a helyes felhasználásáról volt szó, most pedig a félelemnek a helyes felhasználásáról van szó, mert hogyha az ok és okozat bekövetkeztétől ő nem fél, ez egy nagyon alacsony szintű dolog, de hogyha így kell, ha ez működik, fontos, hogy ezzel te nem ártasz. Tehát a félelem az egy nagyon-nagyon kétélű fegyver, hogy a dű is, a harag is, az akarat is nagyon sokféleképpen felhasználható. Vigyázni kell, hogy milyen irányba tolod, és szerintem te jó irányba tolod, hogy ő húzgálja ezeket a különböző eszközöket. Nagyon sok lehetőséged van, de tudd, hogy a te határod hol van. És mihelyt több energiát, több időt és egyebet vennél, nyugodtan engedd el a kezed, és mondd azt, hogy majd látlak, amikor még súlyosabb a helyzet, és akkor is szívesen foglak fogadni. Köszönöm mindenkinek a mai napi megjelenést, Dharmamester tanítótársaimnak a fantasztikus válaszokat, és remélem, hogy az elkövetkezendő nem csak 90 napon át együtt fogunk gyakorolni, elérni egy tisztább tudatú állapotot, és megszabadítani minden lényt a szenvedéstől. Zárszókat fogok kérni Ádámtól és Barnától. Nekem most erről egy történet jutott eszembe, és széljegyzetként a motiváció megteremtésére most hallottam, hogy valahol Romániában egy kormányzó, vagy nem tudom, ilyen helyi főnök kitalálta, hogy a helyi rendőröket beiratja egy ilyen tanulmányútra abba a börtönbe, ahol a korrupt rendőrök vannak, akik kenőpénzt elfogadtak, és ott végigvezeti a rendőröket, ugye, hogy megkapják a kellő motivációt a tiszta munkáért, és akkor valahonnan a fővárosból ez ugye valaki meghallották a politikusok, és írtak ennek a kormányzónak, hogy hát ez egy picit személyiségjogokba megy bele, hogy ilyen sok terápiával áll a rendőrök felé ez a kedves helyi kormányzó, és akkor a kormányzó viszont válasza az volt, hogy a bukaresti politikusokat is szeretettel várják, majd hogy a kellő motivációt megtalálják. Úgyhogy remélem, ti már nem kell ilyen nem megvilágosult és szenvedő lények különböző börtönébe elmennetek ahhoz, hogy megtaláljátok a kellő motivációt, hogy gyertek gyakorolni, vagy csak otthon csináljátok a gyakorlatot. Ez ide azért sem kell elmenni, mert bárhol, ahol járkálunk a világba, akkor látjuk ezt a fajta börtönt. Az már épp elég motiváció, hogy hogyan tudod te belül azt a derűt megteremteni, ami már aminek a jelenléte segíteni fog a környezetednek abban, hogy lásson valami mást. Hogy egyszerűen tanulhasson szavak által, mert nagyon sokszor, amikor látunk egy olyan mentort, látunk egy olyan jelenlétű embert, aki nem az, mint az átlag, aki akkor sem szomorú, vagy akkor sem panaszkodik, amikor más igen, ott el tudunk indulni, hogy jé, ilyen is van. És akkor az a belső kép megmarad és megy tovább. Úgyhogy ha minél inkább ezen dolgozunk,
annál inkább lesz ilyen indirekt hatása is. Ez talán már is kellő motiváció. Nagyon remélem, hogy minél többször, minél inkább csináljuk ezt együtt. Elértünk a záróbeszédhez, tehát a piramis csúcsához, a sok értelmetlen tömb után feltünk a még értelmetlenebb semmit a csúcs tetejére. Meddig kell fárasztjuk magunkat szavakkal, tettekkel, hiedelmekkel, illúziókkal ahhoz, hogy rájöjjünk, hogy erre az egészre nem lenne szükség. Még erre sem lenne szükség. Minek tépjük a szánkat, magyarul annyit. Csináljuk, ez egy nagyon jó alkalom, hogy a helyes együttműködést megtapasztaljuk, akár kiolcsalat, akár nem kiolcsalat, hogy hogyan tudjuk ugye nem kivételezni egymással, hogyan tudjuk egymásban úgy megtalálni az egyet, hogy közben tudjunk hozzáadni ahhoz az egyhez. Ez egy szinte nagyon paradoxikus dolog, mert hogyha én magamat egynek érzem, akkor hát akkor hogyan érezhetném a világot is egynek? De hogyha ezeket a határokat, ezeket az én határokat kiterjesztem, de nem úgy intruzívan kiterjesztem, hanem tulajdonképpen befogadom az egyet, akkor egy lélegzeten belül észrevesszük, hogy hát ez a sok levegő, ez is valaminek a közepén van. Ez a mi ez kérdés, amikor a belégzéskor feltesszük ezt a kérdést, hogy mi ez? Na ezért is érdemes idejönni. És ez csak megy, és nem tudjuk elmondani, nem tudjuk leírni, nem tudjuk felfogni, hogy ez az univerzum, ez mekkora. Ugye a galaxis utikalus topposoknak a galaxis legnagyobb kínzógépe, amikor beültett téged egy gépbe, és megmutatja neked, hogy te az univerzumhoz képest mekkora vagy. Na de ez az én, hogyha eltűnik. Az én, a nagy én, és a kis én, és az univerzum, és a dharmaterem, és a kyolcse, azonos vagy különböző. Messze semmi, fog neki jól.